Melyik cég veszített el örökre az üzletem? Évek óta hűséges ügyfele voltam egy neves légitársaságnak. Lefoglaltam náluk egy repülőjegyet, hogy ellátogassak a családomhoz az ünnepekre. A járat előtti napon kaptam egy e-mailt, hogy a repülőjáratomat törölték az időjárás miatt. Megnéztem az időjárás előrejelzést, és az égbolt tisztának ígérkezett. Felhívtam az ügyfélszolgálatot, ahol azt mondták, hogy üzemi okok miatt törölték a járatot. Megkérdeztem, át tudnak-e tenni egy másik járatra, de azt válaszolták, hogy a legközelebbi szabadjárat csak 3 nap múlva van. Elmagyaráztam, hogy az ünnepek miatt időben szeretnék ott lenni, és megkérdeztem, áttehetnének egy másik légitársaságra. Elutasították a kérésemet. Végül kénytelen voltam egy másik légitársaságnál az utolsó pillanatban jegyet foglalni 3-szoros áron. Amikor megérkeztem a reptérre, láttam, hogy az eredeti járatom, amire befoglaltak, időben indult. Újra felhívtam az ügyfélszolgálatot, és bevallották, hogy a járatot ténylegesen sosem törölték, csak túlfoglalták. Kértem a jegyárának visszatérítését, amit nem használtam fel, de elutasították, mondván, hogy a jegy nem visszatéríthető. Panaszt tettem a fogyasztóvédelmi hivatalnál, de továbbra sem voltak hajlandók visszatéríteni a pénzem. Soha többé nem fogok velük repülni.